Hellóztok! Én vagyok Big Boy Viktor 91, és én vagyok Boszkával. És mi készítettük azokat a Tom 2-es videókat, és most azért csináltuk ezt a videót, hogy közöljük szavakkal, hogy kodos videókat is fogunk csinálni. Kod 1-es. Bár majd külön-külön lehet, hogy fogunk ilyen plusz egyedül videókat. Ja. Igen, és úgy lesz ez, hogy... Jaj, nem. Semmi. Jó. Na. Akkor... Hát ja, és még be akartuk mutatni nektek ezt a gyönyörű szép kis Árpádnak ezt a eszméletlen gyönyörű falát. Csak ennyi. Igen, mert mi Balassagyarmaton vagyunk, és a Kis Árpád általános iskolába járunk. Igen, és akkor várhattok egy héten belül új videókat, kodosakat, mindenfélét. Vagy hát csak kodosakat, nem mindenfélét. Ja, igen, meg majd lehet, hogy külön fogunk ilyen Battlefield 3. Igen, lehet, hogy fogunk. Vagy például én szerintem fogok ilyen Black Ops-osokat. Igen. Te Black Ops, én BF3. Ja, na. Na jó, van, csak ennyit szerettünk volna, és Bofi, szerintem menjünk olyan, én nagyon kezdek ilyes lenni. Jó, na jó van, csőszök.